Sziasztok! Mai modellező blokkunkban ellátogattunk Dabasra, mert hírt kaptunk arról, hogy itt egy helikopter készül. Beszélgetni fogunk a készítővel, Diósi Sándorral, aki elmondja nekünk, hogy hogyan is készíti el ezt a helikoptert. Hogyan jött az ötlet, hogy megépíted? Ez egy régi gyerekkori álom megvalósulása. Modelleztem, bár repülővel, és ez egy felnőttkori játék. Hogyan kezdtél hozzá egyáltalán? Mert én így belegondolok, hogy építenék egy helikoptert, hát nem nagyon lenne ötletem, hogy kezdjek neki. Hát 35 éves múlt gépműhelyi tapasztalatokkal több különböző gépet építettem, és éreztem magamban akkora tudást és lehetőséget, hogy nekivágtam. Mennyi idő volt a tervezés, illetve most hogy áll az elkészítés? A tervezés körülbelül egy 3 hónap volt, a jelenleg futó hasonló ultralight helikoptereknek a tanulmányozásával, azokból alapötleteknek az átmentésével, illetve ennek a gépészeti megtervezésével körülbelül egy 90 nap. És milyen helikopter ez? Mert mondtad, hogy ez nem sima helikopter, hanem koaxiális, ami mit is jelent? Igen, nagyon jó az észrevétel. Ez egy úgynevezett koaxiális elrendezésű, rotor elrendezésű helikopter, ami egy tengelyen 2 ellentétes fordulattal történő lapátmozgatást jelent. Itt állunk a motor mellett, ami elég érdekesen néz ki. Milyen motor ez? Ez egy Subaru Legacy-nak a motorja. Ez egy érdekes elrendezés, ma már az autógyártásban nagyon ritkán használják. Ez egy boxer elrendezésű 4 hengeres, 2200 köbcentis, gyárilag 145 lóerős motor. Az átépítés után most körülbelül 160-165 lóerő lesz. Ez nem egy nagy tuningolás, viszont ezt a teljesítményt tartósan ki lehet belőle venni. Jellemzője ezeknek a motoroknak, hogy rendkívül egyenletes járásúak, szinte vibrációmentesek, és köszönhetően a befecskendező rendszernek és az elektronikának nagyon kedvező üzemanyagfogyasztásúak. Milyen átalakításokat végeztél ezen, hogy be tudsz szerelni egy helikopterbe? A súlycsökkentésnek volt minden alávetve, ami a helikopter meghajtásához szükséges, és az autó meghajtáshoz nem, azok mind el lettek hagyva, illetve olyan alkatrészei, mint a gyári generátor, ami a Subaru eredetiében egy nagy teljesítményű, elég sok fogyasztót ellátó, nagy súlyú generátor, az ki lett cserélve egy egész pici Suzuki-ra, és az egész önindító rendszere, ami szintén legalább 10-12 kilót hozott az átépítés után. Milyen sebességre lesz képes ezzel a helikopter? A végsebessége várhatóan 180-190 km/h, az utazója olyan 150-160 km/h. Most a rotorról fogunk beszélgetni. Megkérdezném először is, hogy milyen rotor ez és hogy is építetted? Ez egy saját tervezésű, saját kivitelezésű, a műhelyünkbe gyártott rotor szerkezet, a rotor agyakkal. Még félkész állapotban van, a rotor az gyakorlatilag már megvan, ez már működik, de az ezt mozgató mechanika, ami ide fog kerülni úgynevezett imbolygótárcsával és az összekötő rudazattal, az még nincs kész. Nem veszélyes a rotort ilyen magasságban elhelyezni? Tulajdonképpen ez az egész helikopter egy veszélyes üzem, ennek valóban ki kell írni, hogy működés közben 12 méteren belül belépni tilos. A rotor magassága egyébként csalóka, mert ez 2 méter 5 centin lesz majd az eredeti állapotában, az meg bőven legalább 20-25 centivel magasabb, mint az emberek átlag magassága. Hogyan tervezted meg ezt a kabint, és hogyan építetted meg, milyen anyagokat használtál fel hozzá? Ez a kabin az egész burkolatnak szerves részévé fog válni. Ez egy üvegszál, szénszál erősítésű műanyag burkolat lesz. Amit itt látunk, az annak csak a zsalúja, annak csak a mintája, amiről majd készül a szerszám, és a szerszámból pedig majd az eredeti burkolat. Ez csak alumíniumcső és egyéb faanyagok felhasználásával a lehető legolcsóbb és jól alakítható kivitelben készült. Látom, már joystick is van, mondjuk a tűzgomb is rajta van, tehát lőni is fogsz, vagy az csak ilyen vicces?
Rendkívül jó a szemed, valójában ez egy joystick, sok olyan gomb van rajta, amit majd a működéshez fel lehet használni, természetesen van olyan is, ami meg lesz majd szüntetve, még például a tűzgomb hátul, de ettől érdekesebb az első gombok, amik a motorra szerelt tempomat üzemeltetéséhez rendkívül jó fognak majd működni. Látom, hogy csináltad a műszerfal modelljét is, ez csak ilyen inspiráció, vagy valóban így fog kinézni teljesen? A külső héj az már az eredeti, a belső műszer tartó lapra igazándiból csak dizájnból rajzoltam föl egy pár műszert az elhelyezések tervezéséből, de valójában nem így fog kinézni. Ez volt mai modellező blokkunk, tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!